Lakossági fórumot tartott a Fekete-hegy szárazréten élőknek Szontágné Kovács Erika, a terület új önkormányzati képviselője. Az eseményen részt vett Cserpalkovics András, Székesfehérvár polgármestere is. Szontágné Kovács Erika a fórumon elmondta, nagyon várta már, hogy elkezdhesse a munkát, nagyon sok feladat lesz, de mindent megtesz majd, hogy jól tudja képviselni az itt élők érdekeit. Nagy izgatottsággal vagyok tele, és nagy izgalmakkal így a mai napon, hisz ez az életem első lakossági fóruma. Már nagyon vártam, hogy elkezdhessem a munkát, hiszen a választások és ugye a jogerőre emelkedés között elég sok idő eltelt, nagyon sok feladatom lesz, úgy gondolom, nagyon sok támogatást érzek, és nagyon remélem, hogy jól tudom képviselni majd az itt élők érdekeit. A Fekete-hegy szárazréti közösségi központban rendezett program meghívott vendége volt Milus Gábor, városi rendőrkapitány, Bozai István városgondnok, Steigerwald Tibor, a Deponia Nonprofit Kft. Ügyvezetője, Lantai Attila városi főépítész és Nagy Zsolt a polgármesteri hivatal közlekedési irodájának vezetője is. Én azt gondolom, hogy a mai napnak az lesz a lényege, hogy bemutatkozzam, hogy jobban megismerjenek, aki esetleg még nem találkozott velem, és igyekeztünk olyan szakembereket meghívni, hogy a helyieknek a fontos ügyeiről, úgymond a szakembereket, a szakértőket tudják megkérdezni, hiszen nagyon sok olyan terület van, ugye az utak, a járdák, az útlezárások, a beépíthetőségek a terveknél, ami szakembernek a felügyeletét igényli. Cserpalkovics András polgármester a fórumon megköszönte Szigli István képviselő úrnak azt a több évtizednyi munkát, amivel a Fekete-hegy szárazréten élőket szolgált a városrészi kérdésekben, és mindig elérhetően mindent megtett annak érdekében, hogy a városrész folyamatosan fejlődjön.